Vaze azt javasolja, hogy menjek az M0-áson, ami innen tőlünk a 16. kerületből logikus is lenne. De nem akarok plusz 5 kilométert menni, úgyhogy a városon keresztül megyek. Úgyhogy tuti elkések. De mindjárt jelentkezem, hogy mikor értem oda. Most egyébként már 9:10 van. Elég valószínűtlen, hogy 3-4 óra alatt megérkezem. Hihetetlen, de ide értem 10 óra 4-re. És én itt még sose voltam, úgyhogy kíváncsi vagyok. Számunkra egy új szereplő, hogy importőrök lehettünk, ráadásul egy olyan márkának az importőrei, aki 70 éve, több mint 70 éve gyárt valóban kiváló minőségű termékeket, szorosan együttműködve más a világ vezető gyártóival. SIM egy olyan márka, amely nem csak a termékeket kínál, hanem egy életérzés, egy filozófiát, és ez nem mellesleg igaz a sikertörténet. Látjuk is, hogy kik voltak azok, akik ezt megalapították. 1980-as években már komoly szereplő volt a piacon, de igazán nagyot a 2000-es évek elején lépett, ekkor a cég már teljesen önállóvá vált, és saját fejlesztési robókat kezdett gyártani. Ezek a modellek nem csak megbízhatóak voltak, hanem kifejezetten a vásárlók igényeire szabottak. 2020-as évekre újabb szintre emelte a technológiai és formatervezési fejlesztését, gyártási kapacitását, mivel évente elérte több mint 1 millió motor gyártását. Megbízható, gazdaságos és minden tekintetben a felhasználó igényeire szabott. A robók iránti kereslet nem csak Dél-Európában nő, hanem nálunk is. Innováció jegyében olyan megoldásokkal találkozhatunk, hogy a változó szelepezérlésű motorok, amelyek hatékonyabb teljesítményt, alacsonyabb fogyasztást kínálnak, vagy a felső kategóriás vezetéstámogató rendszerek, melyek a biztonságot és kényelmet egyaránt növelik. Mindezt a SIM továbbra is elérhető áron kínálja. A SIM filozófiája az minőség kompromisszumok nélkül. Ahhoz, hogy a SIM számunkra hittelteli legyen, egy olyan próba elé kellett állítanunk nekünk magunknak ezt a brandet, ami az összes kételj szikrát eloszlatja. Na, hogy mi is vagyunk így gyerekek, 78-tól 2008-ig, 30 évig jött ide a Dakar, ez volt a cél helyszíne. Hogy kerültünk ebbe az egészbe bele, az úgy volt, hogy valahogy megveszeltem, hogy a Pocsi Laci SIM motorkerékpár, pontosan a robóval valahol Afrikában készül, és ebben a pillanatban úgy elkezdtem figozni azon, hogy sőt, elkezdtem elvárni azt, hogy engem meghívjon. Nem tudom miért, valami talán közös Afrika szeretetünk, hogy ilyesmi állott ott a dolog mögött. Úgyhogy úgy csöndbe vártam, hogy mikor csörre már meg a telefon, és kérdezi meg tőlem, hogy nincsen kedve vele menni. Aztán megcsörölt a telefon, és megkérdezte, hogy nincsen kedve vele menni. Szóval így kezdődött. Világosan összeállt az útvonalat, elég simán lement az út. És ennek egyik fő oka az a technika volt. Az ember, hogyha Afrikában motorozik, akkor minimum defektekkel azért szokott számolni. Kisebb műszaki problémák persze hol jöjjenek elő, ha nem éppen Afrikában. És azt tette talán egy kicsit, de most jó értelemben én egyhangúvá az utat, hogy a legnagyobb technikai rendben zajlott minden. Nem volt egy defektünk, nem hiányzott 1 milliliter olaj, nem kezdett el kotyogni, lötyögni semmi, nem hagytunk el a motorokról semmit, úgyhogy meglepően jó eredmény született. Úgyhogy az út technikai vagy a problémák tekintetében teljesen eseménytelen volt, úgyhogy az élményét azt pedig az adta, hogy kultúrákon, gasztró szokásokon, emberi habitusokon meg és elképesztő földrajzi tájakon mentünk végig, gyakorlatilag 3 hét alatt végigjártuk, hogy Laci mondta 3 évszakon. 9000 kilométerrel zártuk a dolgot. Ugye többfajta célja volt ennek az útnak. Az egyik az, hogy számunkra, akik utaztak, többször utaztak már Afrikába, előbb-utóbb visszajön az érzés, amit említettem a film végén is, hogy álljunk, tehát rossznak vagyunk, menni kell, és ez valahogy egy ilyen legyőzhetetlen belső kényszerré válik, egy idő után vissza kell menni. Másik ok pedig, amit az imént említettem, hogy szerettük volna mi magunk megtapasztalni azt, hogy működik egy ilyen motor, úgy, hogy teljesen széria motorként indultunk el, tehát semmiképpen nem vigyáztunk rá, ez bizonyosan így van. És így a saját
kezünkkel, bocsánatért a saját fenekünkkel szereztük meg azt a tapasztalatot, hogy ezek jók, és én ezt most arccal, névvel, úgy tetszik, telefonszámmal, hittel tudom mondani mindenkinek, és majd a későbbi viszonteladó partnereimnek, vásárlóinak is, hogy a termék nagyon jó. Már nem emlékszem, hogy milyen motorral a sztori megvan. Mai kaland, hogy Bubble sose próbáltam, de vannak benne konyok. Volt a sajtótájékoztató. Elég szimpatikusak ezek a SIM robogók. Egyébként, ahogy el is mondták, a Hondával működnek együtt, és nézzétek, itt a KTM centrum. Jövő héten ide is jövök, megint sajtótájékoztató lesz. És valaki itt egy Can-emmel jár dolgozni. Tök jó. Tehát mivel a Hondával dolgoznak együtt, ezért a motorok elég nagy hasonlóságot mutatnak a Hondákkal, és igen, jól láttam, hogy az XRDV-hez hasonlít nagyon. Ez a motor, ami ki volt állítva, és nem tudom a nevüket. Szóval így minőségben elég jóknak tűnnek, majd ki fogjuk őket próbálni, lesznek tesztmotorok. Kaptam egy ilyen kis ajándékcsomagot. Sajtótájékoztatókon szoktak adni az újságíróknak. Sok újságíró csak azért jár, hogy összegyűjtse a dolgokat, meg hogy egyen igyon jót mulasson. Én most nem ettem semmit, egyedül ezt a Bubble Tea-t kóstoltam meg, hát nem lett a kedvencem, azt kell, hogy mondjam, olyan, mint hogyha a teát a kávéval összekeverték volna, és beledobáltak ilyen mócsing-szerű bogyókat. Szóval itt van benne egy ilyen pohár, aminek ilyen kinyitható a teteje, ez szerintem termós. Így ki lehet nyitni. De szép, tök jó fogása van, ilyen masztos, sejmes. Van egy ilyen gumikulcs tartó. Ez motoron nagyon praktikus, mert nem kartolja össze a motort. És van egy ilyen toll, ami szintén színes, és amivel lehet így a képernyőt bizgerálni. Úgyhogy ezek voltak a presszpakban. Na, irány haza. Elvileg már csak 45 percet ír hazáig. Szóval ennyi volt a mai sajtótájékoztatós vlog videó. Jövő héten újra jövök egy másik sajtótájékoztatóval, és hogyha addig történik még valami motorozással kapcsolatos, akkor azt is megmutatom. Iratkozzatok fel a csatornára még több motoros tartalomért, illetve írjátok meg nekem, hogy mi az, amire kíváncsiak lennétek, miről csináljak videót. Főleg itt télen, amikor nincsenek motorok, nincsenek tesztmotorok, nincs motorozás, meg motoros programok, milyen érdekes tartalmat lehetne gyártani. Sziasztok!